Makihegyi utca, 4 hibapont, 72,37 másodperc. Abdalma rezgővel első Sopron lovas egylet versenyző a következő induló. Felkészül Röszt Bianca, Bosics Boglárka, Horváth Gergő, Máli Dávid és Krisznyák Norbert. Ez egy cégsorosanyag, de ugyanaz, mint a B1. Nincs C1 lett a B1? Nem, hanem Az minden C. Más a izéje, de ugyanaz a magasság. C1, C2, C3. Vársony megrendezéséből. Fordulj, hogy? Eddig hibátlan. Már második akart. Nem. De, valahogy 51-gyel átveszed. Hát ez kevesebb. De 60 valamennyi. De átveszed alap 51-gyel. Abdalma rezgővel hibátlan, 61,37